Építeni és fejleszteni lehet másképp is, és valószínűleg csak úgy érdemes. Pilis-Szentlászlón sincs kolbászból a kerítés, viszont szalmából lesz az iskola, mert hogy a szalma, erre példa Pataki Katalin riportja, erős építőanyag, házra is, közösségre is. Pilis-Szentlászló. Egy kis falu a Visegrádi hegység szívében, 8 kilométerre Szentendrétől. Gáz nincs, és nem is várható. De van vezetékes víz, van térerő, egy vendéglő, egy vegyesbolt, egy söröző, egy Waldorf iskola és sok bejáró gyerek. A gépkocsi forgalom, ami zavaró itt a faluban, olyan helyen megállnak, ahol nem kéne. Nagyon szabadon vannak a gyerekek, tehát nem olyanok a gyerekek, amilyennek kellene lenni. Hogy tanítanak itt? Sehogy, itt nem is tanítanak nagyon, nem tanítanak nagyon, csak mit tudom én. Mit csinálnak? Ki tudja. Hogy mit csinálnak? Éppen csak felfedezik és bekebelezik a világot, amúgy waldorfosan. Saját tempóban, saját rituálékkal, kézzel írott saját gyártású tankönyvekkel, saját kíváncsiságukat követve saját örömükre. És itt ezt nevezik tanulásnak. Ezt egy darab fából minden szülő kifaragja a saját gyermekére, aztán anyukák megvarják ezeket a szépséges tartókat. Réka alapítója szíve-lelke az iskolának, neki nagyon való ez. 3 gyereke jár ide, mutogatja a kincseket. Azért tudom ennyire, mert szülőin mi is kipróbáltuk, hogy milyen szépségeket lehet csinálni. Ugye nullából indulunk ki, és akkor ugye 2, 4, 6, 8, 10, 12, és akkor ez így megy körbe. Ezek tönkölypárnák, és ez a mi iskolánknak egyébként a sajátosság, hogy első-második osztályban ez van. Ezt a krétatartót, ezzel a 6 színnel, ezt Eszter néni készítette a gyerekét, ezt mindegyiket ő csinálta. Minden bútort a szülők készítettek, vagy lefestettek. Minden teremben a tábláknak a formája is más, ezt az osztálytanítók tervezik meg és rajzolják meg, és a szülők kivágják, lefestik, majd illesztik, ugye ez mindig elsőben egy nagy feladat. Igen, munkásabb egy kicsit itt szülőnek lenni, de ez a szabadság ára. A waldorfos gyerekek szülei kikérik maguknak, ahogyan végig szorongták az iskolai éveiket. Nem kívánják azt senki fiaborjának, de leginkább saját gyerekeiknek. Még ha nagyon jó a tanítónéni egy rendes iskolában, szóval egy állami iskolában, hagyományos iskolában, ha még nagyon jó az óvó vagy a tanítónéni, akkor is vannak olyan korlátai, amit ő egyszerűen nem léphet át, mert le van szabályozva. Méhes Csaba pantomiművész Sopronból jött ide. 4 gyerekét szortírozta el a Szentlászlói Waldorfos oviba, iskolába. Itt nem arról van szó, hogy megtanul egy anyagot, hanem megtanulja azt, hogy hogyan tanulja meg az anyagot, illetve hogyan fogadja be a dolgokat, hogyan oldja meg. Hihetetlen jó probléma megoldó képességekre tesz szert. Szóval, és ezek a fontosak. Lang apukával, a Pestiest alapítójával és a Szlovákiából ide települt Szalai apukával a tornatermi sátor alá menekülünk az alkalmi vihar elől. Mi a felnövesztés célja, ha már van gyerekünk, ugye? És akkor sok szülő azt gondolja, hogy hogy minél jobb karrierje legyen, minél sikeresebb legyen a társadalomban, és akkor más szülők meg azt gondolják, hogy mondjuk minél boldogabb legyen. Mi magunkból indulunk ki szülők, tehát mindig valahol a saját gyerekünket úgy formázzuk, hogy valamennyire azt kapja meg a gyerekünk, legalábbis nálunk ki volt, amit mi nem kaptunk meg gyerekkorunkban. Én ma nem tudom megmondani, hogy az én gyerekem az ács lesz, tetőfedő, fodrász vagy versenyautó tervező, de azt kívánom neki, hogy ne kell akkora köröket a saját életútja körül leírni, mint nekem, meg a generációmnak. És ez a poroszosan edzett generáció most példát mutat gyerekeinek alázatból és kitartásból. 6 évvel ezelőtt a végleg bezárni készülő falusi iskola rozzant épületét kapták meg az önkormányzattól a szülők használatra, és nem csak maguk alapították, hanem maguk is építették meg a Waldorfot. Ezeket a kályhákat is mi építettük.
egy kályhás bácsi segítségével. Hát ez az, honnan tudtatok ti kályhát építeni? Azt nem tudtuk. Mihály György, Réka férje, budai menő házát és menő cégvezetői állását hagyta hátra családja kedvéért. És te még mit tanultál meg, amit nem tudtál azóta, mióta waldorfos apuka vagy? A legfontosabb dolog, amit megtanultam, az, hogy micsoda dolog az egy olyan közösségnek a tagja lenni, akik számíthatnak egymásra. Most van is erre nagy szükség. Új épület kell, kinőtték a régit. A tervek szerint különleges technikával, szalmából és újra csak önerőből, megint csak kétkezi munkával készül el idén-nyáron a szalmaiskola. Éveken keresztül álmodoztunk arról, hogy majd megnyerünk egy nagy támogatást, csiliárdokat, azt mondta valaki itt a közösségben, hogy megkapjuk a csiliárdokat, és akkor odaülünk karosszékbe, és nézzük, amint kinő a földből egy ilyen hatalmas, gyönyörű, milliárdos iskola. Ehhez képest tudomásul kellett venni, hogy ez nem biztos, hogy ezt nekünk találták ki, ezeket a pályázatokat. Nem kaptuk meg, pályáztunk vagy 3-szor, és akkor vett egy mély levegőt a közösség, és azt mondta, hogy úgy tűnik, hogy ezt magunknak kéne megcsinálni. Ahogy eddig is mindent maguknak kellett megcsinálni, ha azt akarták, hogy legyen. Réka kivisz a falu végére, az iskola tankertje mellett ma még vadon és üresen álló építési telekre. Itt lesz majd az iskola, nyáron itt fogunk dolgozni, itt a bejáratnál állunk. Itt most csak szépséges zöldet látok mindenfele, de én már látom, hogy ott van, és több százan itt közösen dolgozunk és építünk. Az új iskola felépítésének minden mozzanata rájuk vár. Szeptemberre mindennek a helyére kell kerülni az utolsó szalmaszálig. Van egy család, akiknek a szigeten van földjük, ahol minden évben gabonát termesztenek, és ők felajánlották a 8000 szalmabálát, ami egy évben kijön az ő telkükből, és amikor ezt felajánlották, ezt a 8000 bálát, akkor ugye egy pillanat, hogy megcsuklott a torkom, mert nekünk pont 8000 bálára van szükségünk. Meg még nagyon sok mindenre. De van ismerős papa, aki ingyen tervez közművet, van apuka, akinek tele van a garázsa csaptelepekkel. Réka kizökkenthetetlen, visszaérve mutatja a projekttervet és a felajánlásokat. Ezt a 3 centis feladatot, ezt vállaltam én el. És már nincs kétségem, hogy további építkezési kellékeket rejtő garázsok fognak még megnyílni előtte. Itt a falon az építész által megtervezett iskolát látjátok, a gyerekek pedig kiszínezték és kiegészítették a saját álmaikkal, vágyaikkal. Tó, a járóka, az ugróiskola, gyerekeknek a vágyai. És ez mindig meg fog valósulni. A szülő akkor boldog, ha a gyereke boldog. Rudolf Steiner, a Waldorf pedagógia kidolgozója szerint pedig a gyerek akkor boldog, ha jó mintával körbevesszük, segítjük, hogy önmagára találjon, és engedjük, hogy azzá váljon, amivé válni szeretne. Hogy egy iskola gyerekközpontú, annak olyan természetesnek kéne lenni, mint hogy a víz nedves. De nem az. Ma még Magyarországon is bizonyos pedagógiai irányzatok, például a Waldorf is, markánsan meg tudja magát különböztetni a többitől azzal, hogy gyerekközpontú. A Szempontban Pataki Katalin riportját látták.